Srácok, utcai verekedésbe keveredtünk. El is mondanám nektek, hogy történt ez az egész. Megyünk be a Pennybe, megvettük magunknak a sajtos pogácsánkat, az utolsó darab sajtos pogácsa volt, és jön egy csávó, ki volt gyúrva, és így nagyon csúnyán nézett minket. Ott már észrevettük, hogy nagyon büdös a levegő. Megyünk kifele, a sajtos pogácsa a kézbe, az ötkösömmel megfeleztem, odaadtam neki a felét, természetesen a nagyobbik darab az övé volt. És jön a csávó kifele a Pennyből, elkezdett nekünk anyázni, ugatni, mondom, figyelj majd öcsém, mondom, valami probléma van, ide mondjad. És üt egyet, így mellé léptem, felvettem neki egyet, és összeborult. Miről beszélsz? Micsoda? Úgy megvert, hogy sándítom én mindig, azt hittem, hogy nem élet túl. Zsolti, videót csinálok. Ja. Ó, úgy megverte Szabi azt a gyereket. Hú, kórházba kerítette. Srácok, olyat rávertem, hogy leszakadt a feje, és még a sajtos pogácsánk is megmaradt. Igen. Szabi nagy boxoló vagy, és nem tudom megverni a gyereket. Engem nem érdekel, hogy téged megvernek, de a pogácsám és szíszakad a szíve. Nyugi már, öcskös. Még maradt pár darab üvegünk, azt leadjuk, és veszünk belőle pogácsát. Biztos? Biztos. De kettőt? Kettőt. Na. Na, sziasztok.